Sziasztok! Zsolt vagyok, a mai videóban a DIYDetailnek fogjuk kipróbálni a gyapjú korongjait, mégpedig ezen a járműven. Már meg lett csinálva, csak a videó elejét és végét később veszem fel. Hosszú történet, mindegy is. Majd egy vágópasztával fogom próbálni. Kezdjük is!
No, fiúk, lányok, ezek voltak a DIYDetailnek a gyapjú korongjai. Próbáltam a gépjármű mind a kettőt, az 5 meg a 6 szolost is. A videóban szerintem csak a 6-ost látjátok majd, vagy láttátok, de mindegy is, az nem lényeg. Jól dolgozik, szépen vágja a karcokat. Hát kicsit szöszöl, de ugye még vadonatúj, hát majd amikor így beáll, akkor már rendben lesz, nem fog úgy szöszölni. Eddig még minden gyapjú korong szöszölt, amit vadonatúj volt és próbáltam. Amit még így érdemes megmutatni, a nagyobbikon, a 6 szoloson, ugye azt a 25 mm-es löketűn használtam, ott azért eléggé megterhelte, tehát olyan, mintha kezdene elválni, de még azért stabilan bírja. A kisebbik, ugye, ami az 5 szolos, azt a 15 mm löketű gépemen használtam, semmi gondja nincsen. Úgyhogy összességében nyugodt szívvel tudom ajánlani, jók a cuccok. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép napotok. Sziasztok!